Üdvözlöm Önöket! Július 14-én, szerda este 9-kor is lesz Bóta Café. Görgei Gábor, a Kossuth-díjas író a vendégünk, aki engem mindig egy igazi, tartásos, elegáns, nemes úrra emlékeztet, aki nagyon művelt, akinek van egy fanyar, kesernyés humora is, és szinte minden műfajban alkot, tehát regényt ugyanúgy ír, mint drámát, illetve újságcikkeket, publicisztikát, tehát azt gondolom, hogy bőven lesz miről beszélgetni Görgei Gáborral 14-én, szerda este 9-től a Bóta Caféban. Várom Önöket a képernyő előtt, természetesen ezúttal is várom a telefonjaikat, a Skype-jaikat, és megint lesznek ajándékszínházi jegyeink is. Viszontlátásra!